Sziasztok, Kim vagyok a Teleken, nagyon jó idő van, látjátok, gyönyörű kék az ég. Hát most megjött a, nem tudom, hányadik szomszédba egy motorfűrész, de nagyon sok a méhe. Nem tudom, halljátok-e ezt az ümmögést. Ez a magyar óbokor, látjátok úgyis. De honnan jöttek ezek a méhek, nem tudom. Nagyon sok van. Falusi élet, ahol megy a motorfűrész, de szerintem városon is van ilyen. Ezt hallgassátok, micsoda gyönyörű hang. Rengeteg méhe van ezen a magyaróbokron. Férjem is kijött a fákat metszeni, mert ugye múltkor nagyon rossz idő lett. Gyönyörű kék az ég, egy felhő sehol. Ugye bejelenem nincs szerintem. Ez, van kétfajta magyaró ebben a bokorban, azért is terem sokat, mert állítólag, ha kétfajta van, ugye ezt nem nemes, akkor sok a magyaró. Hát nézzétek meg, milyen érdekes, nem tudom, ezek levél, na most nézd meg, akkor ez levélrügy. Ezek a rügyek? Igen. Hát megnézzük, az valahogy másképp viselkedik, mert azok friss virágok. Igen, azok frissek. Ugye egy takarásban volt sokáig a diófától, igen. Lehet, hogy most egy kicsit meg van zavarodva. Hát az lehet. Mert ezek már mind levirágoztak, az meg most virágzik, meg rügyezik. Hát másfajta nem lehet. Ugye kétfajta magyaró van ebbe, az a hosszúkás. Azt olvastam valahol, vagy te olvastad, nem tudom, apu. Uh-huh. Hogyha kétfajta, akkor... akkor nem, lehet, hogy én olvastam, de mindegy, melyikünk. Hogy akkor jobban terem. De ugye... ezek friss virágok, ez meg a levirágzásban van, de hogy miért csinálja, azt nem tudom. De mennyi méhe hallott, te is vagy? Hallom. Hát lehet, hogy van virágpor, vagy valamiben, mert porzik. Egy-két repülőt látni, nem sokat. Ott pedig a hold valahol. Hát nem is tudom látni egyáltalán. Valahol ott van. Ott van. Ott is megy egy repülőgép. Az meg arra németek fele. Vagy mi van arra fele, hozzám. Látjátok? Papa, mit csinálsz? Kitisztítod a magyaró bokor alját? Igen. Ha én nem teszem, akkor szél teszi, az meg szétfogja. Milyen?
Ott egy magyaró. Ott mi? Mert a gyerekek megkeresik. Ja. Ja, az unoka. Ne rögtessék. Most ebből vágták ki, mert tavaly sűrű volt. Nem? Nem. Egy-kettőt nem van. Friss itt nincs sem. Ez nem tudom, itt van vaskalok, de nem tudom, miért lett kivágva, vagy annyira elhajolt arra. Aha. Elhajolt. Hát fel lehetett volna támogatni, gondolom nem hát most vágtad ki már régen. Nem, már azért támogattam, nézd meg hogyan állt. Van egy helyette. Aha. Hát ezt is támogattam, meg ezt is, már sajnálom levágni. De hát hogyan vágnád le, hiszen akkor egy csomó magyaró veszik, jobban azokon van. Ha nem látnád, akkor nem tudnád, mi veszik. Ha már levágtam volna, akkor nem látnád. Jó van, papa. Hát, jó van, hát engem nem nagyon érdekel, mert én van, nekem van vele dolgom. Én, te csak levágod, én meg töröm a magyarót, megszedem. Ja, hát mondjuk hülyén néz ki, hogy onnan megy egy oda keresztbe kossú, de... De éppen az az érdekes van. Arra nincs semmi, elfér az itt. Hogy hallani a méheket? De jó. Itt a tavasz. De van, jönnek a felhők. Na. Remélem tetszett az a videó nektek, egy kis tavaszi előzetes. Oda nézzetek, ide repült egy madár. Ennyi volt, elment.